magyar katonák vittek a partizánjaiknak az erdőbe, a Campinosi rengetegbe egy teljes katonai szekérnyi fegyvert, lőszert, meg egyebeket. És a magyaroknak köszönhető, hogy ez a nagyon-nagyon fontos illegális lengyel rádióadó nem bukott le. Az őrség vezeti az oroszokat a magyar parancsnoksághoz, ugyanis mutatják, hogy gyűrűket zsákmányoltak ujjakkal együtt. Az emberek imádkozni kezdtek. Mindenki azt képzelte, hogy mindjárt kinyílik az ajtó, és a rámpánál leszünk a haláltáborban. És ez a gázkamrába vezető rámpa. Kinyílt az ajtó, és fiatal, mosolygós, nagyon barátságos magyar katonák álltak ott. Drámai jelenetek is voltak. SS páncélos alakulatok megpróbálták ezeket a foglyokat elvinni, de a magyarok ennek nagyon keményen ellenálltak. A németek felkészültek arra az esetre is, hogy a magyarok valóban átállnak, és ténylegesen, nyíltan együttműködnek majd a lengyelekkel. Hey!